Budapestről Kolozsvárra szóltak át, hogy áll a bár. Teff a THQ-ból a Hot 16 Challenge-re rátrafált. Én nem jutottam el odáig, hogy legyen művész nevem, de könnyen megtörténhet, hogy most ezt a beatet szétszedem. A darabjaid nagyon használt kazettás dobozokban szétszórom karácsonykor az olyan otthonokban, ahol a hip-hop mélyeket pulzálva tetovál a szívekben. Vinilatomok festik át a vért graffiti színekbe. A beatre integrálódik, s valami új és más születik. Szövegelnek rá majd az MC-k hajnaltól szürkületig. Mert 3 nyelven karcolja a dobhártyám a hip-hop. Tanárok helyett MC-k szabtak életemnek mintát. Erdély vagyok, bazd meg, felcseréltem a sorrendet. Nekem a csetecse meg a szukkárpác után jött csak a kezdet. Mert mindegy milyen nyelven, a hip-hop az korlátlan, ugyanazt tanítja, csak más és más formában. Gangsta, hardcore, conscious, vagy éppen bölcsész rap, ez utcazene, utcanyelven, de attól még bölcsétes nem hittem volna. Papírt és szeruzát ragadtam, elkezdtem alkotni azt, amit eddig passzívan hallgattam. Most pörögnek a dolgok, slam és rap árgat egy lemezen, és köszönöm ezt Áronnak, Teffnek, ahányszor csak tehetem. Ő bólogatott, hatoltam, a THC adta a rímeket, és a vele töltött szentgyörgyi esték adták az ihletet. Passzolgattuk a szóstafétát, az egész világ egy cypher. Ütemre táncolni egy elem, hát ettől hogy ne szállj el. Most itt a Hot 16 Challenge, kajak ki lettem hívva. Már késve, de a 32 sor spontán meg lett írva. Tudod, dolgozom és a zsebem nem az apám pénze húzza le. Az időm a meló egy kibaszott rozsdarálóként zúzza be. Igen, mindig elkések és talán ezzel tévedek, de most megérkeztem, s amit bedobok az annál értékesebb. Hot 16, Kolozsvár.